Ökölvívással folytatjuk, mint ismert, Hámori Luca egyhangú pontozással kikapott Imane Heriftől az olimpiai negyeddöntőben a női ökölvívók 66 kg-os versenyében, ezzel az 5. helyen zárt Párizsban. A magyar ökölvívó válogatott erőnléti edzője, Pap Róbert, itt van velünk a vonalban. Hát a többiekről is beszélünk majd természetesen, de kezdjük Lucával. Hogy élted meg te a mérkőzést, illetve mit tapasztaltál Lucánál a találkozó előtt? Volt ugye ez a botrányos része, hogyan tudott fölkészülni, és milyen volt a mérkőzése szerinted, Robi? Üdvözlök, szia, köszöntöm a hallgatókat is. Hát nagyon nehéz ez a szituáció, mert ugye erre nem készül, és nem is tud készülhet sem edző, sem sportoló, de belekerültünk ebbe, ugye, hát ugye az olasz lánnyal való történet, hogy ugye feladta a 46. másodpercben, ezt kapta föl először a sajtó, és innen robbant ez ki, hogy van ilyen szereplője a női mezőnynek. Nem csak ő van egyébként egyedül, hanem van egy másik is, akiről hasonló problémák már fölmerültek, ami genetikailag bizonyított, tehát ezek nem feltételezések, kizárása volt a versenyrendszerből 2 évvel ezelőtt az indiai VB után ennek a 66 kilós versenyzőnek. Természetesen a Lucát próbáltuk levenni erről a média forgatagról, a rengeteg üzenet, minden, de hát ezt teljes mértékben nem lehet elszeparálni, és nem is tudta ezt kizárni. Nem volt ideális ez az utolsó 24 óra. Mentálisan mindent megpróbált, egyrészt a kizáráson, másrészt a versenyre való fókuszálásról. Azért ez egy nagyon nehéz helyzet volt neki, ebbe az edzői stáb próbált segíteni. Én úgy gondolom, hogy becsülettel megcsinálta a 3x3 percet, megtett mindent. Ez itt ebben a 9 percben nem volt elegendő a győzelemhez. Ennek a győzelemnek ott ringben nincs kérdés, hogy jogosan nyert ez az algír versenyző. Hogy kerülhet oda, és ez miként fordulhat elő, az egy nagyon fontos kérdés, de a 9 percnek nem ez volt a lényege, hanem egy küzdelem, amit az ellenfél nyert. Azért még fornak az indulatok, gondolom, mert hogy azért már olyan hírek is terjengenek, hogy igaz, hogy nőként apostrofálják az útlevelében, de mindössze 2018-ban készült az a születési anyakönyvi kivonat, amiben nőként szerepel. Hát a pontos hátterét nem tudom, de genetikai vizsgálatot az IBA-tól, tehát a Nemzetközi Ökölvívó Szövetségtől egy genetikai vizsgálat alá vetették, ahol kimutatták a férfi kromoszómák jelenlétét, tehát az XY-t, ami tényszerű. Hogy most ez mikortól és mikortól nem, és hogy született, vagy csak rendellenesség, betegség, ez gyakorlatilag szerintem teljesen mindegy, mert aki tisztában van azzal, hogy mit jelent az, hogy férfi genetika, azt nem lehet a női genetikával összekeverni, és azt nem lehet össze is engedni semmilyen sportban, nemhogy egy kontaktsportban, ahol fizikai különbségeknek hatása van az eredményességre, még mondjuk egy úszásban sem, egy példát, hogy most egymás mellett úsznak elválasztott sávokon belül, ott sem, nehogy egy ilyen történetbe, és gyakorlatilag itt aki ezt azt gondolja, hogy nem előny, az buta, vagy szándékosan nem akar erről beszélni, és engem az háborít fel, hogy ezt a tényt, hogy mondjuk egy megfázással veszed valaki egy olyan gyógyszert, ami egy kicsit segíti a megfázást, az eltiltja a VADA 2 évre dopingolásra, hogy olyan gyógyszert szed önhibáján kívül. És ezt az óriási előnyt, ezt viszont úgy kezeljük, mint hogyha ez nem lenne, és erről nem veszünk tudomást az elfogadás jegyébe. Lehet, hogy ez igaz. Én ebben az értelemben, mint erőnléti edző, élettani vagy anatómiai szempontból ezt nem tudom egyszerűen elfogadni. Ez inkább úgy gondolom most az ideológiák harcáról szólt, és nekem ez a tegnapi nap este, vagy a délutáni bunyó, ez az ideológiák és a világok harcáról szólt. Én, mint erőnléti edző elmondhatom azt, hogy én ezzel abszolút nem tudok egyetérteni, hogy ilyen előfordulhat, ha ezt egy magyar és egy saját sportoló szenvedi meg, akkor meg még inkább fölháborít, de hát ezt a jogot hagyd tartsam meg magamnak. Recsket már bezárták, nem tudnak elvinni. Erősíts meg abban, ha mondjuk egy magyar versenyzőnél magas lenne a tesztoszterin szint, és a VADA vizsgálatot rendelne mondjuk ott az olimpián, akkor kizárnák egyből, nem? Hát nem tudom megerősíteni 100% biztosan, de igen. Emögött sajnos megint van egy
megint van egy orosz az elnök, és ez az orosz nemzetközi szövetség elnöke, ő pénzt hozott a sportolók életébe. Nagyon komoly versenyrendezés, körülmények, helyszínek, pénzdíjak, stb. És ezzel a sportolóknak jót tett. Most azért, mert orosz, ő most egy ilyen nem kívánt személy lett itt a MOB szemébe, a Nemzetközi Olimpiai Bizottság szemébe, és ugye itt a kizárással fenyegetik még a sportot is, és gyakorlatilag ezt nem lehet, tehát hogyha összemosunk valami politikai, vagy nem tudom én milyen irányvonalakat, és ez a sportba bevisszük, és emiatt a sport jelleg és egész, és ami a lényeg, hogy a jobb, az erősebb, a gyorsabb, stb. Tiszta körülmények között, azonos körülmények között, fair körülmények között, akkor pont azt sértjük meg, amiről a sportnak, az élsportnak szólni kellene, és most ebbe belekeveredett a Luca, de belekeveredett az olasz lány, és bele fog majd még más is. Ez egy olyan irány, amivel én, Pap Róbert elnöki edző, nem tudok azonosulni, de nincsen rá jogköröm, és azt mondtam én a magam véleményében is, hogy ki kell állni, mert a ringkötelek közt kell eldőlni a történetnek. Örülök, hogy a Luca sérülés nélkül megúszta le a kalap előtte, nem csak ezért az egyért, hanem az egész felkészülésé, az egész életúté, ami mögötte van, és ő ezt nagyon megérdemli, egy érmet is megérdemelt volna nagyon, mint hogy a többi másik két sportoló is, de hát ezt a döntést nem mi hoztuk meg. Ugye Luca derekasan tartotta magát, aztán volt egy mondata, amikor az edzője arra biztatta, hogy támadjon többet, hogy férfi, nem tudok győzni. Igen, tehát ugye ebből sok támadás érte a Lucát, de tehát itt mondom, ez ideológiai támadás, tehát hogyha kimutatottan XY kromoszomák rendelkezik, akkor az férfi genetika. És ezt most lehet, hogy szépségben mérni, hogy mitől nő férfi, sok mindent föl lehet állítani, de amikor tények, objektív, biológiai, genetikai tények vannak, azt nem lehet figyelmen kívül hagyni, és mondhatjuk a sportnak, figyelj, ne figyelj rá, ne olvasd a netet, ne görgesd a hírfolyamot, rengeteg üzenetet kapott, engedélykérést, negatívat is. Hát a francia csarnokban tegnap olyan fütyülés volt, nem tudom, hogy a közvetítésben ez behallatszott, vagy látszódott, hogy az egész csarnok ellene volt, ugye a több minden ok miatt ott a jelenlévő szurkolók ilyen hangulatot teremtettek, tehát ezt nem lehet azért kizárni egy sportoló életéből, és mondom, ez csak egy dolog, és nem akarok itt belemenni, meg untatni senkit se, de tehát az csak most, hogy a izomhipertrófiára való hatása a genetikának, ez micsoda különbséget jelent a férfikből, meg a nőkbe. Hát ebben hogy lehetne azt mondani bárkinek, hogy jó van, ezt ne vegyük figyelembe. Nem lehet. Természetesen hallottuk ezt a hangulatot, de hát a nyitóünnepség óta már azért sok mindenen nem csodálkozunk, hogy mi történik meg az olimpián, így van. Viszont beszéljünk akkor a fiúkról, hiszen Kovács Ricsi és Akilov Filip is szerepelt. Hogy értékeled az ő teljesítményüket? Én ugye sportszakmai, tehát ökövő sportszakmai szempontból nem szeretném, az megvannak a szövetségkapitány és az edzőknek a kompetenciája erre, amit az egyéb tényezőkből mondanék, a Kovács Ricsi, ahol amikor befejezte a küzdelmeket a francia aktuális világbajnok ellen, aki egyrészt a hazai pálya hangulata minden, de egy nagyon-nagyon tehetséges, szerintem olimpiai bajnok lesz aktuálisan az a sportoló. Egy iszonyat jó meccsen, egy kard-kikard a harmadik menetbe is úgy állt bele a Ricsi, hogy vagányan, az ő rá jellemző módon, az egy nagyon vállalható, nagyon jó bunyó volt, aminek sajnos vereség lett a vége, de az egy olyan bunyó volt, amit állva tapsolt a közönség, úgyhogy le a kalappal a Ricsi előtt és az edzője előtt. A Filip, talán neki volt a legszerencsétlenebb a sorsása, ugye a Filip ukrán származású, és az aktuális ugyan olimpiai ezüstérmes, de valójában olimpiai bajnok Kviznyák ellen volt már első meccse, és a Filipet is övezte egy ilyen óriási média dolog Ukrajnába és Ukrajnából, ami nem került egy ilyen nagy figyelembe, de őt gyakorlatilag azért ilyen árulónak titulálták, mert eljött, és átjött egy másik országba, és pont ezzel a sportolóval, és a második menet végén teljesen nyitott volt a bunyó, a harmadik menetben én talán úgy gondolom, hogy fejbe fáradt, nem tudta ezt a nyomást kezelni, de mind a Filip, mind a Ricsi előtt le a kalappal, pontszerző helyen zárt a magyar csapat, 2/5. Hely, ezt nem várta tőlünk senki, ezt csak mi vártuk magunktól. Itt az Olimpiai Bizottság, a Magyar Olimpiai Bizottság egyik tisztségviselő mondta, hogy ez egy csoda, hogy itt 3 kvóta van, én megmondtam, hogy nem csoda.
az annak a 2 évnek a melója, amit elkezdődött a szövetségbe egy korábbi elnöknél, és a mostani vezetésnél pedig folytatódik, és még magasabb szintre jut, és le a kalap előttük, mert látom és tudom, hogy micsoda lemondások, az elmúlt hetek, hónapok, konfliktusai, összezártságai, távollétei, családtól, gyerektől, a Ricsinek a kisfiától, a Lucának a mástól, a Filipnek a szüleitől, stb. Tehát én nagyon büszke vagyok, hogy itt voltam velük, hogy kísérhettem őket, remélem nem hátráltattam, hanem segítettem őket, le a kalap előttük. Mindenkinek járna az érem, de olyan szoros a mezőny, és olyan pici különbségek vannak, hogy egy adott szituáció, akár ez, amiben a Luca került, vagy a Filipnek ez a sorszerű sorsa, ez eldönt bizony egy bunyót. Elárulhatjuk a hallgatóknak, ugye te hosszú ideig labdarúgókkal dolgoztál, most ugye itt vannak az ökölvívók, más az erőnléti felkészítés? Hát ugye egy csapatsportág és egyéni sportág, ugye ez ad mindjárt jellegéből, a technikai része, hogy mire kell felkészíteni, az igen, de hát az anatómiai élettani törvények szerencsére az én szakterületemen ezek objektív dolgok, és ezeket figyelembe kell venni. Persze azokat a specifikumokat, ami a sportág fizikai követelményére jellemzőek, ezt át kell állítani, de az egyéni sportnak megvan egy ilyen, még a csapatsportnak van egy ilyen öltözővilága, egy ilyen csodás öltözővilága, azért az egyéni sporttól az egy picit mindig különc, erre rengeteg példa van a sporton belül. Itt is ez inkább a mentális része, ebbe határoznám meg talán a legnagyobb különbséget, amiben nekem alkalmazkodni kellett.